Mindjárt kiugrik a hal. Anya gumikesztyűvel mossa. Ezt fogtuk. Kezünkre. Kiugrik, pedig ez már halott. Jól kimossuk, gumikesztyűben, nehogy bármi bajunk is legyen tőle. Tök szép, nézd meg. Ilyen kis pikkelyek itt pusztanyok vannak neki. És szép csipos. De Na ő most is- látszik, ebből a Ő profilból is jobb. így fogta meg, mert itt tudjuk jól. Na, ezt fogjuk vacsorázni. 5 kilós. Bácsi hozta a tengeren. Na akkor, megfoghatod, vihetem? Hát abban nem tudod.